Ho-ho! Ho-ho-ho-ho-ho-ho-ho. Itt vagyok újra. A mai napon már, nem tudom, mi volt az a meleges megmozdás, na mindegy. A mai napon már harmadjára, hogyha a Reddet is nézik, de a streameket, akkor csak másodjára itt vagyok. Sziasztok, sziasztok! Hát... Jó, Norbis. Na, hát... most ne nézzétek azt, hogy félmeztelen vagyok nagyon, már nem volt kedvem már felöltözni sem. Én szeretek fagyoskodni, meg minden. Remélem azért nem tiltja a YouTube. Hát, hogyha egy 2-3 óra hosszás lenne az epizód 2, akkor már nem lett volna stream. De nem annyi, elég rövid, szóval én azt mondom, hogy folytassuk hát. Csak megvárlak titeket. Egy picit, hogy gyártek. Mi egy picit gyártek? Csak egy picit gyártek. Szóval ide teszem magam. Wow. Így. Mit tudom, így. És közben indítom is a játékot. Hogy töltsön befelé. Ne szarozzunk. Hát menjen. Folytassuk ott, ahol abba hagytuk. És... várlak titeket? Már csak ennyit tudom mondani. Elhozom a függönyt, mert ezt még el tudom mondani. Megpróbáltam elhúzni, azt hiszem sikerült. Várjátok már, ugye nem húztam ki semmilyen kábelt. Megyek már kábelt fektetni. Na de hol a játék? Látom, hogy van itt minden. Itt a játék. Click the begin. Biggies. Na, van a kép, minden játszik. Nem tudom, hogy a meleges újra. A mai napon már... hol a játék? Nem tudom, van minden. Itt a játék. Begin. Biggies. Na, van a kép. Van kép, Norbikám. Csak még ti nem vagytok itt, szóval hát addig nem kezdek bele. Nem kezdek bele, amíg nem vagytok itt. Na, azt jelenti még, hogy leöntsem a gépházat vízzel. Akkor már utána semmibe se kezdek bele. Csak valami új karrierbe. Frissítek addig. Jó van hirdetés, nagyon jó a hirdetés, mindegy, elkezdjük, aztán majd jöttök vissza, nézhető lesz a live. Semmi baj nincsen már, start episode 2, Children of Arkham. Nézzük. Az képest, hogy hónapokat kellett várni egy epizódra, elég rövidnek érzem például azt, hát nem mindegy, Previously on Batman, The TELLTALE Series. Mint ha nem ma vittük volna végig epizód 1-et. When this whole thing starts, make sure you're on the right side. Mr. Wayne, thank you for opening your house to us. Together. Persze kell egy previously, hogyha már mit tudom, 2 hónap vagy 3 hónap kimarad, de így, hogy kimarad 3 óra hossza az előző epizód óta, így annyira nem nagy dolog. Kazett. Is the Dent campaign soliciting votes from Gotham's biggest crime family? Széklet, azt kell neked széklet. Akkor már tudom, mire mondta az öreg, hogy igen, már ugye együtt csinálták itt a bulikat. Ott van a képem is. Egy partikat. Jó van, itt van Salina. Izé Catwoman. Ne keverjük a szezont a fazonnal. Ő Selina, bármint ugyanaz, mint a Catwoman, de nem számít. Csak most nagyon nagy zom magában, mert neki zöld szeme van. De Batmannek meg kék, szóval... Na, ugye itt volt a nagy gyilkosság. Igen, és a végén ugye elkaptuk Falconit. Mármint úgy elkaptuk, hogy a rendőrség elvitette. És nem vertük szét a buláját, szóval nagyon békés Batmanek vagyunk. Remélem nem erről a telefonom, akkor meg én leszek békés. Hát igen, és akkor most tudtuk meg ugye, hogy hát együtt díleltek annó, és
Hát ez Bruce-nak nem nagyon esett jól, nekem se esett volna jól, az biztos. És akkor itt vesszük fel a szálakat. Mármint nem a én szobámban vesszük fel a szálakat, meg ilyesmi. Nehogy azt így jétek. Oké, this game, bla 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 bla. Hát igen, a sztori úgy több változik, hogy te játszol, de nem feltétlenül. De majd erre mondok egy példát is. Esik a hó. Ezért az eső. Ez várjátok, ez most ja nem, azt hittem az ilyen visszaemlékezés. Itt történt, ugye? Itt történt a gyilkosság. Only you now, Master Bruce. Arthur? Na már keverem ezt azon a fazonnal. I thought I might find you here. Hülyeséget beszélek. The news was upsetting Meg Arthur. for both of us. Ugye Alfred utánunk jött. See this. I know you come here for solitude, Bruce. Na mi történt? More allegations about his ties. Remélem az a újságpapír, vagy az a papír, az nem papír, mert akkor elázik. It's also public and messy. Ja, várjátok már, ez nem lehet igaz. Controller, ki tudom mondani, controller, Kló, ennyire meleg van, Norbi? Kurvára, nincs amúgy, szél fúj ma minden, csak én már így este nem nagyon szoktam öltözködni, aztán most mondom, hát ha nem tiltsák rá miatt a streamet majd. Forget the papers. I want to hear it from you. The truth is, they were billionaires, Bruce. You can't amass Billionár. without making certain Jönnek a moral milliók. compromises. It's just not Ó, csak a possible. milliók. That kind of money taints. Én nem vagyok korrupt. Én nem My vagyok money has never korrupt. corrupted me. Ki ez a I'm négy... proud of you. Na hát, ez ilyen... Na, mindjárt felveszek egy pólót, hogyha ilyen kommentek jönnek. Fasza, mint hogyha tudná a bot, hogy félmeztem vagyok, esküszöm. They work together. Working with Falcone and Hill. I expected a regular accounting. Megpróbálja elmagyarázni Alfred, hogy mi történt. Aha. Szia hajni, szia hajni. I had my suitcases ready. I couldn't stand to be around your father anymore. Én bannoltam. But then, Vagy engem kell bannolni. when you were all alone. Na, Alfredra nem figyeltem. Milyen jó kis fekete esernyője van. Nekem meg ilyen lila esernyő van, hogyha menni kell valahova esőben. Na mindegy, mármint a valóságban mondom. You can forgive me. Én megbocsátok neked, Alfred, nem vagyok ilyen... Mi egy család vagyunk. Mi egy család vagyunk. Norbi megtette helyettem. Thank you. I won't let you down again. Csak hát ez rosszul esett, hogy azért tényleg, hogy ezt csinálták. This is the first time I've been Szülők. back here since that night. When the police called me to collect you, I thought they'd finally arrested your father. I couldn't believe a low-life thug like Joe Chill would have... Elvileg itt ez a Joe valaki, Joe Chill ölte meg a He was szüleinket. simply too well known. Too big. Yet, there it was. Szerintem ez ilyen véletlen egybeesés. Vagy nem? Várjátok, már nem is ezt mondtam előző epizódban, hogy valaki felbérelt ezt a csávot, hogy megölje őket. Na jó van, már félrebeszélek. 20 years, 20 év telt el. 20 év börtön. Jó reggelt, Gabi, jó reggelt. Hogy állunk a Vice City Stories-szal? Sometimes. Hát ezek a telltale-es játékok például arra is kitűnnek, hogyha filmet nem akartok nézni, akkor játszanak akartok valami játékkal, amiben erős a történet, akkor itt egy telltale-es játék. És ennyi. Néha lehet benne mozogni is. Néha. I want him standing here, right now.
And what would the Batman do with his own parents' killer? Itt van a csáva, aki ugye megölte a szüleinket. Megkérdezném, hogy itt áll előttem, hogy miért csinált, hogy miért, nem ez, hogy miért, hanem miért csinált ezt. Fú, állat. Nem mondanám azt, hogy most megölném. Hadi lábon, 3. napja 16 órázom. Mennyi? 16 óra? Azt a kurva. Hát kitartást. Emlékezz vissza arra az éjszakára. Emlékezz vissza. Hát olyan kicsi voltam még, hát ilyen tök mag voltam, mert minden. Megnézzük, hogy itt mi van. Graffiti. Az akkor még nem volt itt. Hát mentünk hazafele a moziból, hát nem 4D-s mozi volt, azért nem korbácsa, nem ütötték a hátunkat, miközben néztük a filmet, de too bad he wasn't. Hát olyan szerettem volna lenni, mint édesapám. Jó kis keresztapásba jusza volt, ott van édesanyánk is, meg ott vagyok én is. Igen, meg ott a kocsim is. Már Alfred kocsim. Vagy az is lehet az enyém, de mindegy. Hát ez ilyen, még a 80-as években lehetett, vagy 90-as években. Még Batman mindig, mindegy. Hello Lemmy. Batman mindig a korral fiatalodik. Ahányszor már megölték szegény családját, meg annyiféleképpen, meg módon, már nem lehet nyomon követni most. Tényleg, hogy ölték meg. Lehet nem is ölték meg őket. Jó, ez hülyeség volt. Aha. And after that? There are considerable gaps in that recollection. Maybe. Do I really want to know? Hát jó lenne, hogy innen elmennénk, szerintem. Csak itt a sebeket hozzuk fel. Az igen, nézem ott a hátát. Ja, mozogni kell mi. Pontul lassított felvétel. Bullet time. Aha. Ott az a köcsög. A rohadásűnél. De most miért kell megölni anyát is? Ezt nem értem. Nothing personal, just business. Akkor mondom... They told me you. Mondom, hogy valaki felbérelte. Hoppá. Tamás. Ez igen. Bassza meg. Ezt nem akartam látni. Hagyjál már! Hát ebben a revolverben hány töltény van most? Már kilőtt vagy 6-ot? Mondjuk annyi kéne benne lenni. Most úgy csináltam, mint hogy a fegyveres rablás lett volna, ugye? Bassza meg! De akkor minket is le akart lőni? Csak jött a rendőrség, vagy mi? Még hogyha nagyon le akart volna lőni, akkor megtehette volna. De akkor meglátogassuk Carmine-t, biztos a kórházban, Dekkor. Hát Erik, hát milyen neved van neked? Haverral GTA-zunk, oké, jó játékot. És itt bukott meg a sztori, ugyanis ez nem így van eredetileg. Mondom, hogy össze-vissza vannak már így a sztorik, hogy így, ez a TELLTALE szemszögéből van így a sztori egyébként. Mert mondom, hogy a mit tudjuk, nagyon össze-vissza van a Batman univerzum szerintem. Ez most egy ilyen alternatív Batman sztori. I don't have to tell you how many rules we're breaking. Now, don't get me wrong, I'm always here for you.
This could land us both in hot water. Szerintem. I pulled all the Így kell strings ahead with the felfogni. lieutenant. This better not come back to bite us. Relax, Harv. No one needs to know. We'll be out of here in no time. Azt tudom, miről beszéltek. Relax, Ah, he says. komolyan mondom. As if Bruce Wayne won't turn every head in the building. The last time we brushed shoulders with Falcone, the press made us pay. At least tell me what this is about. Look, I'm all for blind support, but I should at least know what I'm getting myself into. I'm not sure, but I think Falcone put a hit on my parents. Wait, what? Úgy fúj a szél. That's terrible. That's Ez why I have terrible, to speak. hogy ennyire fúj a szél. I have to know for sure. Bruce, I appreciate you opening up to me, but just try and keep it cool in there. I don't want any headlines. Átneveztem magam ugyan arra, mint DC-n vagyok. Na már itt van We a finally izén. put Falcone in his cage. Ohorra vagy, Thanks to hogy the hívják. information you gave me, Bruce, he won't ever get out. Whoa, I'm sorry. Information? What information? Oh, well, I assumed you knew. I was going to contact your office first thing, but everything's been a little busy. Sorry, Harvey. I was going to tell you. Would tell me what? Your friend here gave us a case that'll put Falcone away for life. A catalog of Ja, his igen, ezt nem entire mondtuk el criminal még empire. Harveynak, hogy ugye adtuk azt a Is that a fact? cuccost, ugye The még, reason I said neki. yes to this Hát inkább, mint a unorthodox Vikinek. De kecsesen jár az a rendőrnő. Nice job bringing in Falcone. Yeah, that son of a bitch better get off again. Jó, nem kell így ilyen csúnyán beszélni. Not this time. Mr. Wayne, Hát ezt én Sergeant szoktam Renee ilyen Montoya. csúnyán beszélni. I just wanted to say, Igen, te vagy a some of us Montoya. police support you, despite what the media is saying. Milyen szomorúan nézett már. Most már boldogom. Akkor jó van. We're keeping Harvey azt Falcone tudja, most jobbra informed. menjen, vagy balra. He's lucky he didn't get roughed up more. Én meg jövök mindjárt vissza. Oké. He held back. He cares about doing the right thing. Hát szerintem nagyon szerencsések vagyunk azért, hogy itt van velünk Batman. It's great to know he's out there watching over Hát the de nem. city. Egy Batman nélkül még All veszélyesebb lenne ez a Falcone's város. inside. Say what you gotta say. We'll be out here. Iszok. Eszek meg egy kis holszcukrot. Milyen szép izé farcsontunk. Második epizód. Na, hogy vagy öreg? Már nem nagyon bántottalak. Nehogy azt mondod, hogy itt izé halálodon vagy. Na, olyan vagy, mint 25 éves korodban. Mac egészséges. Children of Arkham. Mac egészséges, ezt akartam elmondani. Hello, Bruce Wayne. Így van. Neked csak. You must Neked senki. My own wife can't get in to see me. A feleséget csön be. Good Hát. thing I'll be out of here in a week. Just like every Nem other bűszítsük time they try fel, to put hanem me away. mi We nekünk need to beszélgetni talk, kell. Falcone. You weren't Jól so elhajom? eager the last time we met, but then I knew you'd come around. Especially after the press got their teeth in you. Jó, azért nem kell annyira örülni. You're your father's son. Na. Mondjuk az igaz. Yeah, that's right. Tommy and I were Tudom. close. More than friends. More like cousins. Going back decades. Until you A fogadjunk see azt mondja, hogy Joe nem ő killed the bérelt killer. fel a Joe-t. So that's what this is really about, eh? The pup digging up a 20-year-old killer. 2 killings, and they were never forgotten. You and me, Árvává tettél. we're practically family. I thought you'd have figured that out by now. Hey, I tried to get through to you at Dent's party. Maybe I should have spelled it out. Got a whole closet full of Szerintem azt fogom választani, able to hogy give végig a streamnek. Damn shame you Elmetünk asked me. neki. We are not family, Falcone. Még elkezdi egy családban minden. If you're anything Adok like neki olyan egy Thomas családot. then we're not so different. Your father, Hill, and me, we ran this city. Still do. Persze. God damn this pain. Can't get through it. Milyen Pain? Morphine's Max on the Payne. side there. Big Adja neki boy. morfiumot. Hát az... Help Uncle Carmine out, huh? Azt előírta az orvos. Mondjuk, hogy ott van morfium. Nem tudom, hogy ez így szokott működni, hogy ott hagyják direkt a morfiumot.
Jó van. Én egy talpig... Hát, úriember vagyok, a talpig, hát most nem vagyok felöltöző, de... tudom, hogy úriember lehetek talpig. Be so easy to give me the whole vial, wouldn't it? Enough there to put an old dog down forever. Of course, you'd never know the whole story. How much of your parents do you have in you? What kind of son did Thomas Wayne make? I'm no murderer. I'm not a murderer. Most én vagyok a fordító, már nincs a magyarítás. Nem vagyok gyilkos. Much better, kid. Na, most már érzi azt, hogy most már így jobban esik, most már nem fáj annyira. Na, ennyire ismerted anyát is. Elvetted tőlem. Elvetted. Na, persze. Jó már. Nagy, azt itt már mindjárt kapsz egy homlokpuszit. Well, I wouldn't know. You took her from me when I was 9. 9 éves voltam még csak akkor. Hát akkor ki volt az? I worked with Joe Chill from time to time. Put a button on someone, he'd take him out. But I never ordered that hit on your parents. Hát jó, nap is úgy gondolt, hogy te volt az. You can't trust anyone in Gotham. Nem bízhat senkiben a csatán. Vagy Gothamben. Bazd meg, megijedtem! Hát mi van ezzel? Bazd meg, nem figyeltem, a csatet néztem. Fú. Bumba fejbe. Én játszottam ezzel a játékkal kétszer is, tudtam, hogy ez lesz, de akkor is váratlanul ért. Most, pedig mikor már akartam mondani nagyjából az igazságot, ez a Montoya, ez be volt drogozva. Láttátok, hogy milyen erek voltak ott a állkapcsába? Hú. We are in deep shit. I bought us some time, But not much. Word's gonna get out sooner or later. Na. She do something like this. Harvey ideges, ujjaj. Biggest crime lord in our grasp. This close. Valami baj történt vele. Valami nem okés. Harveyból itt már kezd így, kicsit így az állat előtörni, aztán még nem is ismerjük teljesen. Gádobja a földre a cikicsikket. Na, megint olyan barátságos ők. How can I run against corruption when our own cops are redecorating the precinct with their prisoners' brains? Listen, we gotta get out in front of this. We gotta spin it as best we can. Jó, majd, hogyha felébred a Montoya, akkor majd beszélünk vele. Details are still coming in and we're investigating. You're being played as Harvey's right. We need to control this story or someone else will. Then we need the whole story, not just part of it. Lieutenant, Mr. District Attorney. Annyiszor nyitogassák már ezt az ajtót, még jó, hogy nem nyikorog. I can delay them for a little while, but we still need answers. Na, ébredezik már. Fogadjunk meg, mondja, nem emlékszik semmire meg. Hú. Hát azt nem fogja mondani, hogy hú, de valami biztos fog mondani. Alfred, Falcone's been murdered. God. I'm looking Bad at God. access to the back computer for anything I find. Connection secured. Alfred, I'm gonna try and confirm some suspicions. Gyorsan, 16 megapixel. Lefotózzuk. Látjátok, hogy még mindig azért ott vannak az erek. Ott a nyakánál. Azért ott látszódik. Hogy ott nem, valami nem okés. Ott a szája körül is. Hát, mint hogy olyan rossz alkohol is tőle, csak hát nem, mert ez kék. Szóval valami van a vérében. Valami kék szar.
Alfred, I think I found the substance. Analyze and forward me the result. Milyen jó telefonunk van már? I'll be in touch as soon as I have the results. Alfred ért a számítógéphez is. Jobban kezeli, mint én. Mr. Wayne? Where are you now? Tüt, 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 What's going tüt. on? Hát elég szarban vagy. This awful feeling something terrible happened. Inkább kérdezi meg azt, hogy mire emlékszik. Nem mondjuk egyből el, hogy lelőttél valakit, hanem majd ő elmondja. Ha emlékszik. Mire emlékszik? Oh God. Falcone. I was hoping it wasn't real. Na. I believe you were drugged, Sergeant. I believe I can fly. De amúgy ez igaz. It would explain a lot. Listen, you have to believe me. Én hiszek benned. Big about hurting thugs Meg like neked. Falcone. Vagy mindegy. But I would never betray Jó, the utána lieutenant. Falcone, de azt mondja, hogy a Gordont azt sosem nem árulna el. I remember. Minden olyan ködös, arra emlékszik, hogy egy éles fájdalomra. Then it just felt light. Utána olyan Like I could do whatever fényt I látott. wanted. No guilt, no consequence. There was a voice in my ear insisting Falcone was gonna get off. And all I knew was that I had to stop that. I had to, no matter what. The reasons why I shouldn't, they were a million miles away. És mit éreztél? Hypnotized? Under some mind control? Ilyen voodoo szarság ez. Like my impulse control was gone. My anger was the only Még nem voodoo szarság, mert nem. I remember Mert hand on izé, my arm. valami szer volt a vérében. Like a parent with a child. Most kéne The még voice, vért venni tőle, nem? it was saying something about Kiderüljön, hogy revolution. mi van a vérében. Vagy mi volt. Cobblepot said something similar. Na. Ilyesmit mondott Pingvin is. I'm so sorry, Lieutenant. I've let you down. We stalled Falcone's lawyers for now, but they'll be back. So how is she? Did she tell you anything? Fáj a vállam. Hey, don't worry about that now. Montoya remembers being drugged. I was out of my mind, Lieutenant. Please believe me. Hey, get forensics in here. Now! Kit? Ki az a forensics? Remembers a voice saying something Forensics. about revolution. That's not much to go on. Now, if you're bringing forensics in, let's get Bruce out. Alfred, I gotta get back to the manor. I've gotta Visszamegyünk a villába. Ott van Vikivel, de jó. What are you doing here? És My te? friends in the GCPD have been telling stories about some kind of lockdown. I'm sorry, Norbi, Vicky, I don't have time. hogy mesztelen Don't vagy. brush me off. Van ruha rajtam. Nem vagyok Word is teljesen there were shots mesztelen. fired near where Falcone was being. Hát figyeltem, most már kell a donét. Most már a testem... Where did you hear? No comment, always digging, huh? Always Most a testemből kell élnem. So it's true. Nem, most az I ilyen didn't say that. húsvét, Word is ünnepnap. you turned over enough dirt on Falcone to put him in Blackgate prison for life. A day after he Hát showed up at your megjelenik majd house. Macskenő ebben az epizódban is, és hát imponálok majd Now neki. you're here. You can't afford to be associated with another scandal. I can keep your name out of whatever we print, but you need to give me something I can use. Who fired the shots? A cop? Nem mondok el neked I can semmit. tell by the way you're brushing me off that something happened. Just give me something to run with. You're fishing. You don't have anything. Now, if you'll excuse me. Ezt You should talk to me, megjegyezte. Bruce. Mindjárt mondja, ezt This is coming megjegyeztem. out whether you stonewall me or not. Remélem nem azért lesz azért valami tiltás, hogy valami. Mindjárt felveszek kabátot. Valaki bejelenti a videót. Cobblepot drugged Montoya himself, or someone else is using his revolutionary rhetoric. Either way, I need to find him. Let's put our drones in the air and start a search. Néha belangolgatunk. In the Hát azért meantime, már we megláttuk have to find Alfredot. out what we can do about this drug. The computer's been analyzing the chemicals from Montoya's bloodstream. Throw that up on the monitor. Na, bloodstream. Azt mondtam én is. The residue Ez is egy getting bloodstream.
Similar to the notebook that I found at the docks. Hogy nézel csak Let's see what körül? we got. Először megnézzük a kodexeket. It's ironic that Falcone died at the hands of someone drugged with his chemicals. Who'd have guessed that's how he'd meet his Eléggé maker? ironikus. Prone in his sick bed, surrounded by police who were ordered to protect him. Murder at the hands of Montoya. That's not justice. Whoever did this was judge, jury, and Montoyával executioner. végeztették el a piszkos No one munkát. should act as all three. I hope he told you something before he was Hogy nézem killed. már meg a kodexeket? Na. What did you learn from him? Azt mondta, hogy egy család vagyunk. He said. Family? Funny, I don't recall any Sunday dinners with the mob. It wasn't Falcone who called the hit. Szóval nem Falcone lette meg a családunkat. Your father, Hill, and Falcone would have balanced each other out. Polgármestert is meg kellene látogatni, Here's Hillt. pinpointed reference points on the two compounds. Na de, és hogy nézek körül? Ja, csak itt nézek, itt tudok körülnézni. Megveregetem már Alfrednek a vállát, halljátok. Oké, Duck Sample, az meg a Montoya Sample, először megnézzük a Montoyáit. Is like a weapon. It only took a small injection to strip Montoya of her moral filters and make her act on her base impulses. Breaks and passes. Oké. Ezt mit kell csinálni? Ez pedig a The Duck dogs were Sample. doused with the base chemicals. Fogadjunk ugyanaz a Reaction szer. was messy. They were out of control. Messi. Hajrá, Messi! Hajrá! Igen. Both compounds seem stable, but they're quick to fall apart. Whoever processed it knew what they were doing. What could the creators of such a drug possibly have in Már mind? viszketek is. Fighting your wars is Szóval one mondta, thing, ahol only they can make drugging it. others to fight them for you. As far as Okos I az know, Alfred. Montoya is still an isolated case. Your drones are in position to triangulate Mert a Cobblepot's tisztes location. őszes halánték a nő számára ajándék. Oké. És megint megnézzük a mi kis falunkat. Ott egy drón. Gondolkodik. Select a drone to search for Oswald cell phone signal. Na, hol lehet Oswald, Marika néni? A Pingvin. Nézzük meg ezt a drónt. Hát szerintem a Cobblepot parkban. Gondolom. De várjátok először, hogy kell ezt... jó, így kell. Hát olyan, mint hogy léghokiznánk, vagy mit csinálnánk. Hát volt valami rezgés. Valami rezgés. Megoldás. Ilyenkor kéne szkennelnem, nem? Itt össze-vissza, hát szóljam. Arra nem tudunk már menni. Olyan, mint egy kis porszívó lenni. Elmegyünk erre a kis szigetre. Find her now! Ezt ki mondja? Select a nada. Megnézzük itt középen. Itt a város szívében. És nekem ez a kis csücsök, vigyázz, mert ütök, nem tetszik. Hát ezt jól elmasztam. Akkor az a másik rész nem tetszik, ez a Dying Light 2 mapja amúgy. Nem. Középen? No. Itt volt valami. Akarom mondani, nem volt semmi. Köszönjük. Nope. Pedig itt is kell találni valami szignált. Nem az fogkrémet. Elmegyünk erre. Itt nagyon felpörgött. Na, valami csajt akarnak. De egész városban. Catwoman-t keresik? Vajon? Gondolom. Keresem a szót, hogy elmondjam. Hát igen, ez a Oswald hangja, ezt meghallom.
Csak hol lehet? Ja, ott középen. Minden út Rómába vezet. Vagy a Skyline Clubba. The Skyline Club. Vagy Skyline. Jesus, didn't even wait for Falcone's body to get cold, did you? Ja, hát igen, az a Falcone klubja. Bruce Wayne already tried. Hát azért van abba a klubba, az Oswald, mert hogy úgy gondolom a TELLTALE, hogy ne csináljanak már új pályát, tegyünk vissza egy régit. Nem, hát gondolom nem, majd mindjárt mennyit a sztori. Aha. Biztos keresnek valamit. B, mint Bab. Milliók. Ezt a csávót már biztos leütöttük. Milyen emberei vannak Cobblepotnak, láttátok azt a... Ki az a muki? Az a kopasz, az a... kékfejű avatár, mi ez? Haca! Kitölt az egyik foga biztos. Hoppá! Hoppá! Ki ez a hörgős? It's about time. You kill a crime boss, you'd expect a word of thanks from Gotham's #1 vigilante. Oh, don't worry, I'll pass your gratitude on to those who made it happen. Azt mondtam, engedd el! I said let him go. You hear that, Roland? Roland. Úgy hívják ezt a csávót, Roland. Mi történt vele? Izé. Sokan nézte a Hupikék törpikéket, hogy mi történt vele? Gabi. Apukám, ez nagyon messze van az LT lore-tól, mondjuk a Batman sztoriból van 26 millió variáns. Hát ezt, igen, ezt mondom. Messzire mentél. Nem te döntöd el, hogy ki éljen, és ki haljon. Már elég lesz van. Ugye lelövik? Nem lövik le. We helped you with Falcone. Now, if we could just cut out the rest of the rot, like Wayne and Hill, ordinary folks might be able to breathe. You're the real rat here. Oswald Cobblepot. What is it about this place that attracts criminal scum like you? Gotta admit, you've got flair. Here's the thing. I actually admire you, Batman. We both want the same kinds of things. Me and my people, we've got big plans for Gotham. Hát az mit csinál? Vele kell verekednem? Megtalálták macskanőt. Gondoltam, hogy őt keresik. Nem is izét. Gotham City legszebb takarítónőjét. Na, már azt is tudják, hogy ki a Catwoman. Az fasza. Cat, nem is Cat. Hát a Catwoman. Vagy! Ho! Szá! Ninjutsu, Betsuzu. Dobok még degeneráltot, hogy mit? Denerángot, hogy mit? Aztán nem lesz itt semmi baj. Hoppá. Nem, izét kellett volna rádobni. Vagy hozzádobni. B. A, B, C, D, E, F, G, G, H, I, J, K, Q, L. Eltűnt ő is. Eltűnt Roland. Jó, gyors. Ahhoz képest. Meg kell találnunk Selinát. Right away. Oké. Csak repülünk. Repülj tovább. Nélkülem.
Itt lakik Selena, vagy Selena, a villanypóz, nem? I need to talk you urgently. Na. Ez egy ilyen mulatozó, vagy ilyen fogadó, ilyen kis kocsmaszerűség. Egy kis gondűző. Copyright. 6:30 van. Milyen kis hangulatos. Hát mondjuk ez a kocsmáros csaj... Kinéznek minket itt, pedig nem is öltönybe vagyunk, meg ilyesmi. És mit csináltam volna? Na mindegy, hát... megnézzük először a tévét. Azért jöttünk be a kocsma, hogy tévézünk. Te a Batarángra gondoltál? Azaz, Bataráng, nem a degenerált. Deneráng, vagy micsoda. Degenerált. Itt van a mostani polgi. Ez a Hill. Közül kivettem egy kókuszleszedéket a fogaim közül. Eltévedtél? Nincs időm turistákra. Flash some cash. Tudom én mit kell csinálni? Ó, hagyjad már. Hallod? Annyi pénzt. Selena, Kyle. Where is she? Hey, don't I know you? Nem ismerlek It téged. is you. Knew it. Biliárdozzunk? clothes? Biliárdozni You szeretnél? trying to lay low? Of course, you're not really the low-lying type. Na, meghívlak valamire? How Na, about a few? ígyunk. It ain't like you're short on cash. Leave him alone, Frank. Man's just trying to have a quiet Jaj, drink. itt van Selena. You didn't seem to mind the company. Whatever. Na. Mellett. I need to tell you something important. But an apology. Selena, You were supposed to take csak a care rosszat of hozza ki belőle, már lenyelem a saját nyálamat. Instead, you just Sorry about that, you're in serious danger. That's why I'm here. Ja, nincs magyarítás a játékhoz, I've had rats on néztem. my tail all day. The man who hired you. His name is Oswald Cobblepot. Never heard of him. He goes by Penguin. Penguin. Shit. Na, így most már You've gotta be Pingvin, kidding így me. most már ismered? You should Mi have ez? just killed me on that Vodka and rooftop. drugs? I'm dead anyway. I'm dead anyway. When you screw someone over, you really screw them. The Penguin. Vigyázok rád. Hát együtt Penguin can't legyőzzük be őket, most nem guarded. kell itt I'm izé not going macsóskodni, hogy Clearly vigyázok you know rád, meg... I only mit know tudja of én? reputation. I'm surprised you Most never nem kell itt He's a big már deal across the pond. He's more romantikázni. dangerous than He's nobody I can take him. Együtt nőttünk fel. I grew up with Oz. He's the first real friend I ever had. I'm not surprised. Questionable morals and a penchant for theatrics. You two have a lot in common. A nyakam be van The görcsölve. question is, why Gotham? Why now? It's not like he's hurting for crime He's syndicates still abroad. like some fun, gonna take over Why fucking leave town. that? Oswald wanted Falcone out of the picture. Looks like he succeeded. So what? He wants to take his place? So what now? I'm a rockstar. Well, I'm Pink. not sticking around here to find No? out. Oswald, Igen? Penguin is about to unleash God knows what on the city. You can't just Még a leave. teltél A a... good reason not to be here with A Selena az nem nincsen homlokránca a Selinának? That's your choice. If Penguin is everything you say, there's no De chance a you'll Bruce-nak find annak van you. homlokránca. So what are you suggesting? The bat helps Selinának the cat. egyetlen egy ránca Cat sincs. helps the bat. Bruce, Legyél te is, Selena. the gallant knight thing. It really is adorable. But what would Harvey think? Most amúgy hány ezer forintot tegyek arra rá, de én már ismerem a játékot, szóval I'm nem not mondok really an semmit. all work and no play Hogy- kind of girl. Egy kocsmai verekedés lesz. Harvey knows that. You and Harvey, it's pretty clear you aren't just friends. Please, I'm just toying with him. Csak játszok I velem. only take my claws out for something Most Harveyról van szó, ugye a You barátunkról. and I
Hoppá, megjött Pajszer Matyi. Meg Vascső Géza. Az a napszöveges csávó, az azt telefonáltotta. Ez Pingvin embere. Well, Bruce, you were right. Megjöttek Szelináért. Penguin says hello. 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 Aloha mora. Azt mondja Pingvin, aloha mora. Most így szétverik a csajt. Szétvernék a csajt, hogy? Beat it. We're here for her. Beat it. Kopj le. Verekedés lesz? You care about your own skin? Hát figyeljetek. Ilyenkor már, én azt mondom, már csak egyetlen egy megoldás van. I said leave. Ez. Most elverték volna a csajt? Így nyíták volna ki? Vascsővel, meg izével. X-e. Ez kemény. Itt van Brad Pitt. Úgy szeretem ezeket a játékokat. Esküszöm. Hallod, egyetlen izzadságcsepp sem lesz majd a szereplőkön. Már vér lehet, de izzadságcsepp az nem. Az a izzadságcsepp, ez körül olyan nehéz szó, mint a controller. Mi ez? Vigyük oda ide, biliárdasztalhoz. Biliárdozunk vele egy picikét. Ilyenkor kéne lenni a kocsmárosnak és shotgunnak a kezében lenni, nem? Aztán takarodjatok kifele, nem? Most azért, látjátok, azért hozott Pingvin olyan embereket, azért küldött Pingvin olyan embereket, akik csak verekedni tudnak, meg vascsővel támadni, meg ilyesmi. Mert hogyha itt mindenki lövöldözne, akkor nekünk is lövöldözni kéne, és mi nem ölünk embereket. Then let's give it to him. Meg hát Pingvin lehet csóró, aztán nincsen lőfegyverre pénz. What's up? Azért jó összedolgozunk Szelinával. Én szeretem a macskákat, én tudjátok, én már láttátok, már Facebookon láttátok, 2014-ben is már macskás képeket töltöttem fel. Én már akkor is szerettem őket, szóval én Szelinát is szeretném. De majd meglássuk, hogy alakul. A mafiózók se kíméltek se nőt, se gyereket, amikor a Cosa Nostra indult a Keresztapa 2 elején. Na, bocsánat. Most elgondolkodtam azon, amit Gabi írt. Húha. Kellene egy kis akció. Nem szabad ilyen közel jönni. Nem. Ha szakállas férfi lennél, akkor közelebb jöhetnél, de nem szabad közel jönni. A komfort zónám, a intim zónám, mint a arogén zónám. You are not alone. Michael Jackson. Nincsen. Mi a fasz? Mi simogatás, simi meg minden? Nincs. Back away, kiss her. Na. Na. Hát ilyen könnyedi azért Bruce Wayne nem adja magát. Wait. Milyen kiss her? I kiss the girl. Just stay out of trouble. Now where's the fun in that? You shouldn't trust Csábos me. az a Catwoman amúgy. De, na. Alfred, I'm uploading the contents of a smartphone to the back computer. Check to see if there's anything on the phone. Nem kéne arrébb menni innen, mert itt a rendőrség. Csak mondom. Ez csak egy tipp, hogy arrébb kéne menni, mert... Ott a rendőr. Has the back computer found anything yet? Bruce, there are a number
Egy csomó üzenet érkezett. Ó, polgármestertől. Na, végre bemutatkozik a polgármester is. De ugye nekik dolgozik. Megjött a kocsim. Hill's working with Penguin. A Pingvinnel dolgozik. If Hill's talking to Penguin, he must know something. It's time I Meg kéne látogatni a polgármestert, ezt mondtam az első epizódban is. Mondjad. Igen, rá most már felfigyel a Batmanre. Terrorizing the good damage. Hogy hogyan menjünk a polgármesterhez. Na, most melyik gombot kell adjon. Menjünk Batmanként, mert hogyha oda megyek Bruceként, szerintem akkor nem nagy sikerrel járunk. Szerintem hát most miért mondanál Bruce Wayne-nek az, hogy mi a szitu? Hogy mi a szitu? Nem? Legosi. Szereted-e Lance-t? Ó, imádom, csak az enyém. Ő legyen az enyém. Kis csoki karakterem. Már semmi rasszizmus. Semmi rasszizmus, nagyon azt higgyétek. Na. Batman has the public trust after taking down Falcone. Try not to throw it away by going overboard on Hill. Battering the mayor is not a good option. I got it, Alfred. És te, Legosi, szereted Lance-t? Ezek nagyon fontos beszélgetések. Debora. Milyen óra? Milyen óra? A Pingvint vártad? Milyen kemény már. Helyében már régizi. Le kellett volna kapnod a csajt. Nem szabad? You know who Penguin is. So I've heard of him. So what? I've got nothing to do with that lowlife. Do you hear me? Itt az ideje vagy beszélned. Hát én már megpróbáltam lekapni az első végigjátszásomban, hát nem engedtem. Hát nem engedik. Játszik. Hát velem ne játszon. Szóval inkább hagytam. Most. Meg túl korai lenne. Túl korai lenne még. Szerintem. He only wants to ever teach me. Öngyilkosságkódra van írva, azt hittem. Pick up, goddammit! Security! Don't kill me! I've done nothing wrong! Why come to you? Because I knew about Arkham Asylum and what was done to those poor people. Penguin wants revenge for what happened to his mother. Thomas Wayne sent her to Tud Arkham Asylumból, meg bosszút akar állni, amiért. Nothing was wrong with any of them. Until Thomas locked them up. Why would Thomas Wayne lock up innocent? Bezárt a Batman apja Pingvin anyját a elmegyógyintézetbe? Bocsánat. Több család is tönkretett már az apánk. You deserve whatever's coming for you. If I hadn't given Penguin what he wanted, he would have struck at the debate tonight. I didn't just do this for myself. I'm trying to protect Gotham. Finally, about damn time. It's Batman. Shoot És fast travel, gyorsan nyomunk egy fast travelt.
Ja, melyik gomb az? Nem olyan gyors volt az. Smoke Grenade, Assassin's Creed Edition. És kész. Milyen jó ruhája van. Ilyenbe szeretnék aludni. I need to know what went on in Arkham Asylum. Indeed, I'm just as frustrated as you are. Frusztrált. Hill seems to Szeretem think a he's safe, jutkát. but Penguin's still out. Csak rímelt. Az így. Az így. Kíváncsi vagyok, hogy hány százalék a játékosoknak le akartak kapni Selinát, szóval nagyon kíváncsi leszek. Szerintem én leszek az a 1%, aki nem. Gyorsan, egyből a gép, SSD-s merevlemez már be van kapcsolva. Nincsen semmi baj? Ja? Gombóc, 22-29, hát csak 21-9 van. Oké, az faszam. But... Nem, Gordon hallotta, hogy meglátogatta a polgármestert Batman, és nem volt boldog. Hát a tököm ki van már. A tököm ki van már, senkinek se jó semmi. A színház? I hacked into the image feeds from the security cameras at the auditorium. Just to be safe. Just to be safe. Hills, details about your father. It must have been quite Most akkor a macskanő, mármint Selina, akkor nem is jár Harvey-val? Én azt hittem. Csak randiznak. It was hard to hear, I'm dealing with it. None of that matters now. The only thing that does is stopping Oz. The city needs you now more than ever. Most nem tudom, mire mentem rá. Lehet nem a legjobbra. I'll leave you to it then. Alfred is frusztrált, én is frusztrált vagyok. Codex. Hát, ha látunk valami újat. Hát igen, vannak újak, vagy nincsenek? Mindegy, nem számít. Ez is update-elve van már. Igen, itt hagytuk abban. De jó, hogy ezt is leírták már. Mátikám. Igen, meghalt Falcone. Mogorva nézés. Hát igen, a csajt is lehozták. Oké. Itt vannak a newsok. Akkor megnézzük ezt a security kamerást. Az áram megráz. Gyors, sasolj, így sasolj. Igen. Valami nem okés. Azt mondod, Alfred, hogy magamra hagysz. Már itt vagy. Már nem azért. Úgy jó fejemben minden. Now, Campbell. Hasíts bele! Mint az állatok. Komolyan mondom, csodálkozok, hogy Batman még nem ütött el senkit. Fel kell venni Harvey-t, mert valószínűleg veszélyben van. Harvey, listen to me. Your life is in danger. Because of Penguin and his thugs? Thanks, but there is an army of security here. Hát jó, army of security, de hát... Bármikor megvan az planálva, megvan az ezével hájszakapolva. Mondom! Na mindegy. Itten... El fognak ütni valakit. Ezt nem akarom a telefonban. My advisors are telling me that I need to distance myself from you. Micsoda, hogy tartsuk a izét, a távolságot. Hát igen, a publikum miatt. Ugye már ugye polgármester akar lenni, ugye Bruce Wayne most kicsit, hát hogy is mondjam, hát nem a legjobb
situationben van. Phoenix, hello. Csak ne is el senkit. Valami ilyen részben igaza van. Forget your campaign for a minute. The money won't matter if you're dead. Igen, hogyha meghalsz, akkor mint hiába. Listen, I hate to push you, but I need to know. Can I count on your money, Bruce? Mi a pénzemre számíthatsz el? Whatever it takes to save Gotham. That's what we wanted. Istenem, de hát te mondtad, hogy tartsuk... Ja, Istenem. Thank you, Bruce. Thank you. You don't know how much this means. Pénzem az kellene, a barátságom, az már nem. Már tartsuk a kapcsolatot, tartsuk a távolságot. Guess she needs to put on my face. I hope you can still watch the debate somewhere. No matter what I have to say tonight, remember. No. You are always my friend. Mindig a barátom leszel. Hát benyomjuk még azért a nitrót. Hát, nem tudom, odaérek időben. Itt lőtték le a szüleinket. Gordon. Yeah, all quiet so far. Ja, azt hittem. I've got a feeling that's about to change. Just so we're clear. Ide értünk You időben. and me, we're on shaky ground. Na, haragszik. No, listen to me. The excessive violence, it can't go on. Most of the GCPD already think you're a monster. Don't prove them right. De én a te oldaladon állok. Lucky I'm on your side. That may Értse? be true, but I can't ally with a violent thug. We have bigger things to worry about right now. Your security has been compromised. Ez nagyon kacsvasz. On every door. You better check on them. Thomas Wayne sose csinált ilyet az eredeti sztori szerint, hiszen orvos volt. I'd keep that holstered if I were Itt you. van Catwoman. What's she doing here? She was part of that robbery at the mayor's office. Hát én bízok You're benne. gonna drag out that dead horse? I think she's mending her ways. Hát mond, annyi Batman sztori van, most a TELLTALE is elmesél egy sztorit a ő szemszögéből, hát most... Én mondjuk már ezért nem nézek Batman filmeket, mert... Annyi izé van. In the bar. Dead is its own kind of cage. I can't stand being in it. Not that I needed your help or anything, but you had my back. I thought I'd repay the favor. Na, viszonozni akarja. My back, I cut some people up. This is no bar fight. They're coming with everything they have. Good. That brawl barely had me break a sweat. None of my men on the ground are responding. Enough waiting. We're going in. Alpha, do you read? Now, aren't you Mi kell ahhoz, hogy Batman legyél? Nagyon kurva mély hangon kell beszélned. You have a better shot than my SWAT team of getting in there quietly. De hogyha ilyen, már 2020-as Batman még jó, hogy nem ilyen Batman élet, vagy valami, hogy már ilyen nőies hangon beszélne. Sounds like a vote for Dent. Megmentelek Harvey Dent, megmentelek. Jó estét kívánok. Jó estét kívánok. Hát már úgy lehet, ott vannak a túlszok. Hát akkor is jöttünk időbe. Az fasza. Jó, oké, megvan. Catwoman társ. Most már egy társ. Hát nem olyan társ. Segítőtárs. Drón. Na. A rendőrök meghaltak. Gordon, we found one of your patrols. They've been terminated. Gordon ideges. You might have guessed, there's been a change to tonight's program. A jeges medve? A jeges maci? Nem, a pingvin. Oké, sziópata állat. Látom, ott van a polgármester is.
I don't like their chances. Nem fog senki sem meghalni. Hát mostantól. Mostantól. If you say so. But Penguin's playing for keeps. Hát nekem a másik rúzsod jobban tetszik Selina, de mindegy, hát ne. És ne erről, ott van Vicky is. These guys are armed to the teeth. We need a new moderator. Moderátor, jó moderátor. Jó, oké, akkor. Szia, Erik. Please, no. Go on then. Introduce the candidates. Stage fright, huh? All right, I'll get you started, but this is your show. 3 hostiles. Gotta take them out quietly. Most nem kell megtervezni? Vagy valami ilyesmi? Ihaj csúvaj. Azért szép feneke van a Selinának. Ja, bocsánat. Examine. Ennek neki ütjük. Mit csinálsz? Így. Azért még jó, hogy nem vagyok még most sem homoszexuális, azért csak a Selinának a fenékét nézem, a Batman fenekét. Bevaszna. Hát neki üssük a table-nek. Akkor nem. De. Messze van mi. Neki dobjuk. Már mit tudjam én. A laptopokra vigyázni. A harmadikat pedig Tug Life. Hát megöljük saját magában. Nem öljük meg, bocsánat. Csak ez egy megoldás van? Nem. Majd a Cita Woman, a cicanő majd segít. Inni. Hozzá! Torokra. Na nézzük. Sounds fun. Na gyerünk! Melyik gomb? Hozzá! És akkor egy olyan X-es nyomok neked, leesik a fejed. Ezt nézd, te gyerek! Mi van? A macskanő most téged vered. Ja. Segítsenek a rászorulókon! Úgy nézett ki ez a csaj, mint hogy Sims-es csaj lenne. Szóval. Milyen jó lenne ilyen Sims-es nyelven beszélni. Pingvin! Jó, selfie. Sok mindent lehet látni. Ez ki? Ez a főnököd? Az állatos énekes ki lehet. Smart. De ki lehet az? No spoiler. Na mi van abban injekciós tűben? Egyet a polgármester úrnak. Az faszam. Csodát, mert leváljunk tőle. Másikat pedig Harveynak. De jó. De jó, bazd meg. Ideg méreg. De jó lesz. Ez fasza lesz. Remeg a polgármester. Hogy ki van gülledve a szeme? Hát te idegbeteg állat! Ez nem nevetséges. Harvey is kapott ilyen idegmérget. Ott van Arnold, vagy ki? Roland. És tudjátok, mit csinál a idegméreg? Láttátok a Montoya, vagy ki ilyen a rendőrnő lelőtt a... Hát ilyen idegbeteg állatát teszi az embert. Idegbeteg. Rage, mint én a GTA-knál.
ahhoz képest elég nyugodtak, nem? Ahhoz képest. Meg kéne ugrani, nem? Vagy őt kéne elkapni? Hol van Selena? Selena Gomez? Az mi? Pingvin édesanyja, ugye? Itt van édesapám. I thought your father was dead. Subject 9, Esther Cobblepot. You've been declared Esthernek hívták. Esztiké. Hát így eléggé más, hogy sok karakter más pozícióból hozott eltél egyébként. Egy új majdnem az egy új történettel áll fel. Még hogy nem Batman a rossz fiú. Az a polgármester, nem? Csak még fekete volt a haja. Érthető a Pingvinnek a álláspontja, csak nem kéne ilyen szimpatának lenni. Gyorsan! Gyorsan! Smoke grenade! Azt hittem már nem jövök, mi? Mondtam, Vicky Vane az tud vigyázni magára. Nem megfull. A füst, a smoke grenade. Fessza meg, ez fú, erős. Alfred erős szart tettében a smoke grenade-be. Fú. XD. Orbábi. Ja nem policálunk. Hé, a polgármester úr! Ő is egy köcsög, szóval. Hol van Harvey? Nem is látom X-ben, Y-gombot. És mit kell nyomni? Összeöklözünk. Lelőjük a polgármester úrt. Az urat. A polgárjenő, meg fogják lőni. Harvey-kám! Ez az Harvey-kám. Basz meg. Hát csak lelőtték. Ezt a rossz gombot nyomtam, mi? Azt hiszem, igen. Na, első halál. Orbán Viktor megnyeri, meg is kell neki nyerni. Első halál megtörtént. Hát így se tudjuk megmenteni a polgármester urat. Go! Go! Talán még. Jó, még. A drónom. Never together in my heart. Kylie Minogue. Never together in motion. Never too late. It's broke my heart. Oh, és akkor mindenki énekel. Never too late. Mindenki. Never too late. Azért hallgatsátok, mit mondok. Most még gombot kell megnyomni? Harvey-kám! Hát segítsél már! Mindenki áll. Egy helyben. Segítenének. Tessék, elektrosok. Where's your mate, Bruce Wayne? Your biggest supporter, and he didn't even turn up. Batman! The revolution's already started. Na, folyik a nyálam. Hát ne lőjünk már a barátomat? Vége van, Pingvin. On the contrary, we're just getting started.
Jesus Christ! Jesus Christ! Okosan? Hova? Fáj? Ó, bazd meg! Harvikám! Harvikám! Bazd meg! Harvikám! Ó, Jesus Christ! Jesus Christ! Mr. Dent. Homoszexuális lettem. Thanks. Freeze! I said freeze! Hold your fire, damn it! Where's the maniac in the mask? Köszönöm szépen, Roli. Köszönöm. És majd meg is fogom magyarázni, hogy miért Harveyt mentettem meg. Nem fogjuk itt béka alá rejteni. Kendőzetlenül. Ez mi? Ja, ez meg a játék. Majd elmondom. Sajnálom úgy Catwoman-t. Tényleg. Mr. Wayne. Lieutenant. Én egész live alatt... leütöm a bokámat, vagy a térdemet. Egész live alatt ezen gondolkoztam, hogy most hogy kéne dönteni, mert igazság szerint ez egy tipikus olyan döntés, hogy egyik se jó. Szerintem. Hát szegény Catwoman most elárul. Hát úgy érzem magam, mint akit elárultak szerintem körülbelül. Köve. Azért Batman oda mehetett, azért utána mehetett volna. Jó, már te is. Az én vagyok még, mikor nem vállaltam fel az arcomat. Én vagyok a gyilkos. Ez volt az epizód. Olyan döntéseket hozok most ebbe a végigjátszásba, amit nem hoznék amúgy. Na hát segítettünk, 70% segített Falconinak, odaadta morfiumot. És 21% nem próbálta meg csókolni Selinát. Csak 20... Azt hittem, hogy 1%, aki én vagyok, de 21%. Ja. És akkor Batmanként 42% látogatta meg a polgármester urat. És akkor segítettünk pénzbeli juttatásokkal ugye Harveyt, és erre is kíváncsi vagyok. Majdnem 38% mentette meg Harveyt Selina helyett. Kevesebbre számítottam. Ez egy kurva rövid epizód volt. Csak mondom. Next time on Batman, the TELLTALE series. TELLTALE. Leteszem a kontrollert már. De ez sokkal pörgősebb epizód volt, mint az első. Itt ez olyan döntés volt, hogy olyan választási lehetőség, hogy szerintem egyik sem jó. És mindegyiknek szerintem van pozitíva, meg negatíva is, hogy ki miért. Már megint itt van a csaj. Hogy ki miért döntött így. Én elmondom majd az álláspontomat. A játék szempontjából de miért akkor beszélünk, amikor még előzetes meg? A játék szempontjából úgy kellett volna csinálni, hogy megmenteni macskanőt,
macskanövet. Megmentő macskanövet. Megmentő macskanőt, mert nem halt volna meg Harvey, hanem az a reflektor hatására, kilépek a játékon, vagy mi hatására, ott vagyok én, én vagyok, a reflektor hatására, hát a fél arca, hát na, kicsit megsült volna, odakozmált volna, és vágátok, hogy ki a két arc, a Two-Face, a Batman szériában, hát most itt ő lenne, ugye, a barátunk, a két arc, de így nem lesz két arc. Így is két arc lesz, mert igazság szerint már idegméreg az benne van a csávóba, szóval idegbeteg állat lesz majd, de ez lett volna úgy értve időzőjelben jobb megoldás, hogy Catwoman-t használjuk. Ez jó játéknak tűnik. Örülök, hogy tetszett, hogy Catwoman-t mentsük meg amúgy is ő egy társ volt, ő bízott Batmanben, erre fel, hát cserben hagytuk. Hát, de a másikat is nézni kell, hogy ott volt Harvey, aki sokkal úgy nézett ki, hogy hát rádobják azt a szart, és Len meghal. Catwoman pedig egy képzett, hogy mondják, hát nem ma kezdte, szóval úgy nézett ki, hogy ő sokkal hamarabb el tud menekülni onnan, vagy le tudja azt a három, jó, sokan voltak küzdeni, mint Harvey, aki ott nézett felfelé az ég felé, és várt, hogy rádobják azt a szart. Meg viszont a barátság miatt mentettem meg Harveyt, hogyha úgy nézzük, nem a csajt néztem, hanem a barátságot. De majd meglássuk, hogy alakul majd a kapcsolat. Szerintem ezt nem lehet jobban kihozni, szerintem úgyis az lesz majd, ami majd lesz. Látom az előzetesben, Catwoman, vagy Selina nagyon ránk volt állva, szóval na mindegy, majd meglássuk. Ezt sosem nem így csináltam. Mindig Catwoman, hát kétszer vittem még játékot, Catwoman-t mentettem meg, most kíváncsi voltam erre, hogy lesz. Meg mondom, így sokkal bereszebb boss lett volna Harvey, hogyha ugye két arc, ugye le lenne kozmálva, de majd meglássuk. Lehet, hogy így nem lesz két arc. Így lesz. Bukarc. Mit tudom, Facebook. Nem tudom. Pillanat, megnézek valamit. Kijelzem, mint végig ki volt kapcsolva. Na jó van. Az fasza. Megnézek valamit. Milyen hosszú a epizód? 3. Zsír. Az már hosszabb, mint ez. Jó van. Akkor majd holnap folytatom az epizód 3-mal. És majd beszélek Tomival. Jaj, itt látszódik a gyönyörű, az, hogy miket nézek YouTube-on. Meg hogyha gondoljátok, akkor holnap, így húsvét alkalmából, húsvét vasárnap esti alkalmából lehetne közös PUBG-t tervezek újra. Addig, hogyha gondoljátok, töltsétek le. Azt hiszem én Sebastian Alfred már letöltötte, igen, fent van. És kicsit PUBG-zni kellene. Szerintem. Na, ennyire lettem volna mára, szép jó estét kívánok. Mit akartam én mondani? Ja, semmi. Sziasztok. Köszönöm, hogy itt voltatok.